Börös László vagyok, a polgári oldal polgármester jelöltje itt az első kerületben. Az ország szívében, páratlan történelmi környezetben éljük mindennapjainkat, a főváros egyik legszebb részén. Kerületünk mégis évek óta hanyatlik. Az önkormányzat működését a káosz jellemzi, egymást érik a felmondások, nincsenek fejlesztések. Az elmúlt hónapokban nagy munkába fogtunk. Több mint 2500 itt élő töltötte ki konzultációnkat. Az önök válaszai segítettek, hogy egy olyan programot alkossunk, amely konkrét megoldásokat kínál mindenki számára. A problémák világosak. A kerületnek nincs vezetése. Bármilyen probléma felmerül, a polgármester hol a fővárosra, hol a kormányra, hol a képviselőkre mutogat. Vénaszály Márta hatalmával visszaélve, kicsinyes bosszútól fűtve, blokkol minden olyan kezdeményezést, amelyet a polgári oldal képviselői megalkottak az első kerületiek számára. Az időseket a polgármester 17 000 forintos támogatástól fosztotta meg. A családok nem kaphatták meg a tanszervtámogatást. Az időszakos napközbeni gyermekmegőrző továbbra sem működik. A diákok számára nincs bérlet és nyelvvizsgatámogatás. Ez nem városvezetés, ez károkozás. Közterületeink elhanyagoltak és piszkosak, történelmi közpartjaink gazdátlanok, állapotuk egyre csak romlik. Az itt élők számára nincsenek megfizethető szolgáltatások. Számos üzlet zárt be, amelyek pedig nyitva maradtak, azok a turistákra szabott árakkal igyekeznek talpon maradni. A gyalogos átkelők veszélyesek, a járdák szegélyei sok helyen túl magasak, ezért babakocsival közlekedők és a mozgásokban korlátozottak számára is nehéz a közlekedés. Mi ennek véget vetünk. Rendezett és biztonságos körülményeket teremtünk a parkokban, a közterületeken és a közlekedésben egyaránt. Megfizethető és minőségi szolgáltatásokat hozunk létre az itt élők számára. Élettel töltjük meg az üres üzlethelyiségeket. Bevezetjük a Budavár applikációt. Zöld és élhető közterületeket alakítunk ki, támogatjuk a társasházak felújítását, újra fejlődő pályára állítjuk a kerületet. Jövőképünkben egy átlátható, hatékony, emberközpontú önkormányzat szerepel. A családok számára biztonságos és rendezett körülményeket teremtünk, megbecsüljük, segítjük és támogatjuk az idősebb polgártársainkat. Június 9-e után az önkormányzatot ismét a kerületiek szolgálatába állítjuk. Lendületre, kompetens emberekre és új látásmódra van szükség. Arra kérem, támogassa közös programunk megvalósítását. Építsünk egy békés, élhető és fejlődő első kerületet. Június 9-én kérjük, hogy szavazatával támogassa Börös Lászlót és a Fidesz-KDNP képviselőjelöltjeit.